It's about babad people chukudud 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 babara pipa. Sziasztok, ez itt a Terepjáró, a Roma Sajtóközpont tényfeltáró magazinja. Igyekszünk rendszeresen olyan témákat feszegetni, amely érdekel vagy érint bennünket, romákat. A mostani epizódban annak jártunk utána, hogy vajon igaz-e, hogy a romák kevesebb ideig élnek, és hogyha igaz, akkor milyen okai lehetnek ennek. Varga Detti egészségdiplomata szerint Magyarországon 10-12 évvel kevesebb ideig élnek a romák, mint a nem romák. A szakember szerint hiányoznak a célzott szakpolitikai javaslatok. A bejátszásban ellátogatunk a tiszaburai háziorvoshoz is. Sajnos a lányom 30 évesen elhunyt, kezdődött neki tüdőgyulladásra a betegsége, végén azt mondták, hogy tüdődonor kell neki, megvolt a tüdődonor, de nem bírták megműteni, mert 45 kilónak kellett volna neki lenni, de sajnos 30 kiló volt, gyerek súlyba volt. Emésztőrendszere se volt jó, hogy nem bírta felvenni azt a súlyt, amivel műtötték volna. Elvitte a mentő, a intenzívre, 2 hétig ott volt, utána szólt az orvos, hogy meghalt a Noémi. Hát 30 éves volt sajnos, 3 gyereket hagyott maga után, 2 oxigénpalackkal élt, már így utólag, mikor beteg volt, egy tolókocsiba tologattuk, mert nem tudott már menni se. Nagyon sovány volt sajnos. Hát így nekem rossz felidézni a múltat már, de ugyanúgy itt él közöttünk. Én úgy érzem, és nagyon hiányoljuk, mert üres nélkül a ház, meg a gyerekei nagyon hiányolja, pláne a kicsi. Az, hogy ő tüdőgyulladást kapott, és a halála között mennyi időt telt el? Hát, körülbelül egy fél év. Fél év történt. Fél év alatt lezajlott ez a tragédia? És én ezt nem hiszem el. Fél év alatt ő szó szerint romba dőlt. Hogyan élte meg ezeket, azt a fél évet? Egy anya hogyan éli ezt? Nehezen. A fájdalmait viseltem. Dédelgettünk, tologáltunk, amit kért, megtettünk neki, mint így csak ő maradna a gyerekeivel. Én már éltem életem, de ő még szerintem nem élték azt az életét, hogy a gyerekeivel töltse. Én inkább mennék el, nem ő. Szoktak kiállni hozzá temetőben? Mindig. Jövő hónapban lesz a születésnapja, minden születésnapja. Mióta meghalt volt, neki kivittem neki tortát. Kimentünk a gyerekekkel, mert nagyobb fiú ő szokta felvárni az anyjának. Kicsi szűnőkor egy tányérral, a sírjára. Minden szentekor kimegyünk, de annélkül is kijárunk mindig. Itt van nem messze, már kicsi tudja, amikor bemegyünk a földúton, az úton, itt nem messze van a temető. Már szalad a kicsi a sírjára, szia anyukám, jöttem, szeretlek, akkor csókoljanak a fejpáját. A Jenna. Ő neki, akinek nagyon hiányzott, mert leszállt az ágyról, amikor az anyja meghalt, azt elment, őtet bevittem, ő minden este leszállt az ágyról, jött be a szobába, azt kereste az édesanyját. Még mindig. Mert valamikor 5 éves, de olyan okos kistár hallgassa ezt a Ellen Juniort, hogy még nem búcsúztam el, az a kisfiának, mikor énekelte. Ő hallgassa, és sír. És mondja nekem, hogy mama, nem hallgatod? Már nem szereted anyukámat? És beáll az ablakba, itt van az ablak, ő úgy énekel, és sír. Azt ugye tudjuk, hogy a cigányok azok körülbelül 10-12 évvel kevesebb ideig élnek, mint a nem cigányok. Ez az adat, ez nem egy új adat. Ez fönt áll legalább 10 éve. A kérdés inkább az, hogy miért nincs változás. És a kérdés az, hogy ez vajon politikai akarat hiánya, vagy más egyéb.
Én azt gondolom, és én azt látom szakemberként, hogy nincsenek olyan megfelelő programok vagy javaslatok, amik tényleges változást szeretnének elérni. Tehát nagyon fontos lenne az, hogy állami szinten átalakítsák úgy a rendszert, hogy ezeken a helyeken, ahol nincs védőnői hálózat, ahol nincs orvos, ahol nincs mediátor, ott legyen valaki, aki érti egyrészt az egészségügy nyelvét, másrészt a közösség nyelvét, és a kettő között hídként tud funkcionálni. Hogyha ez nem történik meg, akkor én azt gondolom, hogy költhetünk még roma felzárkózásra rengeteg eurómilliót, valós változás nem fog történni. Hogyha nincsenek célzott szakpolitikai javaslatok, amiket tényleg elhivatottan kiviteleznek is, akkor valós változás sajnos szerintem nem várható. Országos szinten több mint 1000 praxis áll betöltetlenül, és nyilván ez ott jelent inkább problémát, ahol olyan közösségek vannak, akik mondjuk esetleg szegregátumban élnek, és nincs a közelükben háziorvos, nincs a közelükben védőnő, tehát ezzel is gyakorlatilag kiszorulnak az alapvető ellátásból. És hogyha nem tudnak elmenni a megyei kórházba, ha nem tudnak eljutni egy védőnőhöz, ha nincs meg ez a közvetlen kapcsolat, ami egyébként a bizalmon alapul, akkor azt is láthatjuk, hogy ezek a betegek inkább azt fogják választani, hogy kívül maradnak, és nem akarnak részt venni az egészségügyi rendszerben. Itt a faluban most már szerintem 90%-uk roma. A legtöbb esetben felső légúti fertőzések vannak, ilyen megfázások az minden praxisban. Nagyon sok az izületi gyulladás, izületi kopás, derékfájás, elég sok a szív-érrendszeri betegség. Daganat talán mostanában kevesebb van, de egy időben az is több volt mostanában, mint a kevesebb lenne, nem tudom az okát, hogy miért nincsen. Lehet, hogy kevesen érik meg az idősebb kort, amikor a daganatoknak a valószínűsége már megnő, mert nagyon gyakran meghalnak előbb az emberek. Volt olyan betegem, aki 32 évesen kapott elsőnek infarktust, ami azért nem átlagos. Talán abban különbözik az átlagos magyar populációtól, hogy itt fiatalabb korban lépnek fel azok a betegségek, amik egy jobb egészségkultúrával rendelkező, vagy jobb életmódot folytató betegcsoportnál sokkal később rendkeznek. Tehát mondtam, hogy 32 évesen infarktus az nagyon korai, és ez nem csak egy egyedi eset. A szakellátáshoz való hozzáférés az szerintem még itt Tiszaburán itt még előnyös is, mert nem kell időpontot kérni vérvételre. Mi is veszünk egy hónapban egyszer vért, de ha valaki bemegy vérvételre Tiszafüredre, akkor bármikor mehet, nem kell időpont. Hát hallottam hogy máshol 2-3 hetet is várni kell egy vérvételért. Az ultrahang Tiszafüreden az megint 2-3 hetes átfutással megy, ami megint nagyon jó, mert valahol ott is több hónapig várni kell. A nőgyógyászat viszont az nagyon rossz, az nagyon rossz, mert a több hónapot várni kell. Tehát ha valakinek van valami betegsége, nőgyógyászati betegsége vagy fertőzés, akkor várni kell több hónapig szó szerint, hogy megvizsgálják. Hát addig vagy elmúlik a betegség, vagy súlyosabb lesz, tehát az teljes mértékig tartatatlan szerintem. Hadd kérjön az ujját. Rátesszük. Az oxigén szint csak 88%. Nem cigizik, nem? Néha szoktam csak. Picikét, aha. Hát nem jó, kicsit az oxigén egy kicsit alacsonyabb. Azt el kell venni, mindenféleképpen el kell venni tüdőgondozóba, jó? Megállapítható az, doktor úr, hogy az ön praxisában valóban tapasztalja azt, hogy a romáknál alacsonyabb az átlag életkor? Tehát, hogy ezt érzékeli, tapasztalja? Hát az egyértelmű. Az egyértelmű, hogy alacsonyabb az átlag életkor, igen. De hogy mennyivel lehet ez kevesebb? Ön mit gondol, vagy hogyan érzékeli? Hát jelentősen kevesebb. 80 éves fölött talán 1-2 van, nem is tudom hány van, hát esetleg sem a statisztikát, de nagyon kevés van.
hát nem élik meg azt az átlag életkort, biztos, hogy egy 5-10 évvel kevesebbet élnek meg. Sok az elhízás idősebb kor, rossz a táplálkozás, és fehér kenyér, fehér liszt, nincs rost, az mind hízlal, hozzá még jön a zsíros étkezés, az hízlal. És ez a szegénység miatt van ez így? Mert ezek olcsóbban megvásárolható termékek, vajon? Azért? Az egyik az, hogy olcsóban megvásárolható, de fontosabb a szokás, hogy megszokták. Tehát egyik nemzedékről ezőrökről át, gyerekkorútól fogva ezt teszik, és ezt szokták meg. Vannak olyan statisztikai adatok, amelyek elképesztő képet festenek az országról csecsemő halandóság tekintetében. A negatív számok kifejezetten romák lakta területeken érvényesülnek. Sajnos az történt, hogy elvesztettük a kisfiunkat. Panasz az volt, ugye nem értünk hozzá, mert nem orvosok vagyunk. Nagyon sírt a kisfiú, nyugtalan volt, nyűgös volt, akárhogy fektettük, akár itattuk, minden. Nem reagált úgy semmire sem, csak sírt. Hát ugye nem vagyunk orvosok, kiütük az ügyeletet, és ő kijött, azt mondta, hogy bent a házból vigyük ki hidegebb helyre, mert az a baja, és reggelre jobban lesz. Reggelre nem lett jobban, hanem meghalt. Mennyi idős volt a újszülött? 7 hónapos korában halt meg. 7. És akkor utána történt ismét valami. Igen, sajnos történt ismét. Az történt, hogy észrevettük, hogy a kisfiú fölfelelés. Hívtunk egy mentőt, próbáltuk bevinni karcagra. A mentőben eldobta magát, összeomlott neki a vérkeringése. Vénát nem találtak, semmit sem. Kunhagyasra vittük be a mentővel, mert másik mentő messze volt. Kunhagyasra vittük be az ügyeletre. Ott próbáltunk rajta segíteni, úgyhogy nekem is be kellett állni, szivatni az torkáról a váladékot, ami jött. Hát ugye kapott egy lázgörcsöt, lázgörcsből kapott egy agyvérzést, agyvérzésből kapott egy agykárosodást, lebénult teljes mértékben, enni nem tudott. Ez az első tragédia után hány évvel volt? Az jó kérdés. Hát 18, az meg volt olyan 12 évre rá. Körül. És akkor, amikor megkapta ezeket a kezeléseket a második bajba került gyerkőc, akkor utána mi történt? Utána az történt, hogy kihelyezték, a gyámig mondták, hogy ne legyen itt van a gyerek, mert ferőszoba, minden. Kihelyezték egy gólya otthonba, ahol ott lehetett, és utána ugye sajnos meghalt, mert nem figyeltek lehet rá. Ő hány éves volt? Ő 3 éves elmúlt. Hogyan tudta a család, vagy hogyan tudtad te feldolgozni apaként ezt a 2 tragédiát, hogy 2 gyermeked is meghalt? Ezzel együtt kell élni, hogy ilyen van. Ilyen létezik, sajnos. Magyarországon belül óriási különbségek vannak a csecsemő halandóság területén, mégpedig annyira, hogy míg Budapesten például a Rózsadombon bőven hozzuk az Európai Uniós átlagot, addig azt láthatjuk a statisztikákból, hogy Baranya megyében sokkal rosszabbak a mutatóink, mint az Európai Uniós átlag, vagy mint például a budapesti is. Olyan is van, hogy ezek a mutatók inkább hasonlítanak világszinten olyan különböző konfliktusban lévő területek, országok mutatóihoz, mint például Jemen vagy Irak bizonyos részei. Amit tudunk még ebből az adatból kiolvasni, az az, hogy ezek általában olyan területek, amik többnyire romák által lakott területek. Nagyon érdekes, hogy az Európai Unióban, főleg a skandináv országokban ugye azt látjuk, hogy ezek a mutatók élen járnak. Tehát például, ha csecsemő halandóságot nézzük, akkor ott élen járnak például 1000 babából 2 az, aki nem éli meg az 1 éves korát. És hát azt látjuk, hogy az Európai Unióban most a fő fókusz az egészségügyi digitalizáción van. Ezzel szemben Magyarországon, Európa közepén arról beszélünk, hogy vannak olyan régiók, ahol jemeni állapotok uralkodnak.
Tehát óriási szakadék van a kettő között, hogy nem csak Magyarországon belül, hanem Európai Uniós átlagban is látjuk azt a hatalmas különbséget, aminek nem lenne szabad ott lennie. Majd március 10-i napon történt, már nem emlékszek pontosan, hogy kedd vagy hétfő volt. Hát egy reggelen arra keltünk, hogy a kislány sajnos elhunyt mellettünk az ágyban. Hát a feleségem fölvette az ágyból, és akkor kiabáltam neki, hogy meg van halva a gyereke kezével. Ilyen sárga színe volt, meg ilyesmi, tehát ilyen hullaszíne volt már kicsinek. És akkor ugye megpróbáltunk segíteni rajta. Nem jött össze, ugye az asszony sikítozott, átjöttek a szomszédok. Ők is próbáltak segíteni. Majd hívtam a szüleimet, a faterom feljött, ő is próbálta újraéleszteni a kislányt, de nem. De közben hívtuk a mentőt, jött mentőautó érkezett meg először. Ők is próbáltak segíteni, addigra megérkezett a mentőhelikopter is. Ők úgy szintén próbáltak segíteni, de sajnos nem. Imádkoztunk az udvaron, összekulcsolt kézzel járkáltunk, hogy csak magább most az egyszer segítsen. És egy jó 5 perc múlva kijött a mentőhelikopter orvosa, és akkor közölte, hogy már sajnos a kislányon nem lehet segíteni. Elhunyt. Ugye a kislányt elszállította a kerékgyártó temetkezési vállalat Miskolcra, a patológiára. És ott kiderült, hogy bölcsőhalál hozta a kicsinek a halálát. Mak egészséges volt, de bölcsőhalálban sajnos elhunyt. Ez mai napig nem tudjuk feldolgozni ezt az egészet. Próbálunk erősnek mutatkozni, főleg a gyerekek előtt. Érezzük mindketten, az asszony is, én is, hogy szép lassan elamortizálódunk, szép lassan. Ha beszélgetünk róla, sírunk. A reggel fölkelek, rögtön azt nézem, hogy a gyerekek lélegeznek-e, az asszony lélegzik-e. Ahogy mondtam, hogy reggelen arra keltünk fel, hogy a kislány már nem lélegzett. Pánik betegség lehet, ezt szerintem már nagyon félek. Mi volt előző este? Semmi tünete nem volt ennek a problémának, ennek a bajnak. Játszottam vele, nevetett a kislány, rugdalózott, kapálózott, semmi, egyáltalán semmi előjele nem volt ennek. Aztán lefeküdtünk aludni, és akkor reggel meg sajnos megtörtént a baj. Ez mai napig felfoghatatlan. Abban reménykedem, hogy hát, ha csak egy rossz álom, és akkor majd fölkelek belőle, és a kislány ugyanúgy ott lesz. Ezt nem lehet feldolgozni, tehát nem lehet elfelejteni az ilyet. Nem. Ezt csak azt tudja, aki keresztül ment ilyen dolgokon. Tehát azok a szülői tudják, akiknek a gyerekei ugyanígy elhunytak. Hogy gyereke. Ez nagyon kemény dolog, nagyon kemény dolog. Ettől szerintem fájdalmasabb, rosszabb dolog nincs a világon. Nincs. Ugye sok ismerősöm mondogatta azt nekünk, hogy majd lesz egy másik kicsi, és akkor majd abba újjászületik, meg stb. Igen, ám csak akivel nem történt meg, az könnyen beszél. Ha nekünk születne még egy kicsi, még jobban tönkre mennénk, az asszony is, én is. Mert se éjszakánk, se nappalunk nem lenne. Mert nem tudnánk aludni, félnénk attól, hogy avval a kicsivel is megtörténik ugyanez.
belebetegednénk, belefáradnánk. Akkor vagy neki lenne komolyabb baja, vagy nekem. Vagy mindkettőnknek. Úgyhogy nem szeretnénk már gyereket vállalni. Nem. Ez elég volt Hány nekünk. gyermek van? 4 van még. 5 volt kislányjal együtt. Elég ez nekünk. Eleget szenvedünk. Ez bőven elég nekünk. Vannak azért pozitív kezdeményezések is. Ilyen például a Magyar Máltai Szeretetszolgálat egészségpont hálózata több felzárkózó településen próbálja a hátrányos helyzetű lakosságot megfelelő ellátásban részesíteni. Irány Zalakomár. A vesefunkció tökéletes, cukorbetegség nincsen, a vas rendben van, májfunkció jó, pajzsmirigy funkcióban egy minimális eltérés van, de igazából az nem számottevő, úgyhogy azzal kapcsolatban még semmi teendő nincsen. Meg kell nézni a pajzsmirigyét egy ultrahanggal, és akkor lesz majd egy kontrollvérvétel olyan augusztus-szeptember körül, és akkor megnézzük még egyszer. Jó? Hogy tuti jó-e. 23. március 6-án indult itt Zalakomárba a Máltai Egészségpont. A program célja a felzárkózó településen élő emberek egészségügyi szolgáltatáshoz való juttatása, illetve a felesleges szakrendelésekre való megjelenés csökkentése, illetve hogy az emberek, akik itt élnek ezen a településen, egészségtudatosabban tudjanak élni, és ehhez megkapják a kellő támogatást. A felzárkózó települések program keretén belül működik ez az egészségprogram. Mindenképpen azt kell itt elmondani, hogy az itt élő roma lakosság nagyon-nagyon nem vesz részt az egészségügyi ellátórendszerben, nem mennek orvoshoz, nem mennek vizsgálatra, viszont szükségük lenne ezekre a rendszeres egészségügyi ellátásokra. Nem mennek, vagy nem tudnak? Ez igazából mind a kettő helyes, hogy nem is mennek, és nem is tudnak menni. Sokuknak ugye nincs TB jogosultságuk, ezért az általános országos egészségügyi ellátásban nem tudnak részt venni, vagyis részt tudnak, de ugye fizetni kell érte, amit ők sajnos ugye nem tudnak megtenni. A mi szolgáltatásunk térítésmentes, és ezen a szolgáltatásban itt mindenki részt vehet. Ide bárki bejöhet, mind roma származású, mind nem roma származású, de elsősorban a felzárkózó településeken élőket vizsgáljuk. Nálam ez október körül kezdődött, ez az egészségügyi állapot, hogy ide járok. Erős hajhullással, hirtelen 10 kg fogyással. És azért jó a MEP, mert sürgősségi beutalóval is el tudnak látni. Bármelyik részlegre, a részleget nem kívánom megnevezni, hogy hova, mert nem, és igazság szerint ennyi. És most nagyon úgy néz ki, hogy talán sikerül a dolognak a végére is eljutni. Tapasztalatból mondhatom, hogy nagyon jó, hogy ide sikerült ezt ide működtetni, mert én elmondhatom azt, hogy én úgy köszönhetem nekik a saját életemet, ugyanis pár évvel volt egy nagyon súlyos tüdőgyulladás, amit a házi orvos félrekezelt, viszont itt a MEP-en ők észrevették, hogy nagyon nagy a baj, és mindjárt segítettek, azonnal mentőt hívtak, sürgősségi ellátásra szállítottak, ott kiderült, hogy 2 oldali súlyos tüdőgyulladásom van, amiből hál' Isten elmondhatom, hogy őnekik köszönhetően felgyógyultam, teljesen tünetmentesen, és azóta jövök folyamatosan hozzájuk kontrollokra, vérvételre, ha olyan probléma adódik, akkor jelzem nekik, jövök, vizsgálatokra irányítanak, úgyhogy én meg vagyok velük elégedve, viszont ahogy hallom, nagyon sokan azóta felkeresik őket. Vagy vérvétel, vagy időpontkérés, bármilyen gond adódik, felnőtt, illetve gyerekek, idősek, keresik őket. Jó, lehet számolni rájuk, meg az ember meg tudja, hogy milyen betegsége van, mert a háziorvos amíg nem mond semmit inkább.
azért járok én is ide, mert bár hiába megyek a házi orvoshoz, nem mond semmit, ezek meg mindent elmondanak azért. Aha. Milyen problémával volt legutóbb itt? Hú, én sokféle magas vérnyomás, derékfájás, meg szédülés inkább. Jó lenne, hogyha kifejezett gyerekorvos lenne. Kifejezett gyerekorvos, aki legalább hetente többször tudna jönni, ugyanis rengeteg a kisgyerek. A rendeléseken tapasztalataink azt mutatják, hogy a roma lakosság átlag életkora 70 év alatti, van 70 év feletti páciensünk is, aki rendszeresen részt vesz a vizsgálatokon. A legtöbb megjelenő betegség, ami tényleg a halálhoz, illetve rossz életminőséghez vezet, cukorbetegség, szív- és érrendszeri problémák, illetve a daganatos betegségek. Ezeknek megjelenése egyre nagyobb számban figyelhető meg a roma lakosság körében. Az ember csak akkor megy orvoshoz, hogyha már muszáj. És egészségtudatos népeknél azt látjuk, hogy ők sokkal inkább és sokkal hamarabb elmennek orvoshoz egy kisebb problémával, pont azért, hogy ne legyen később abból nagyobb baj, míg például a cigány közösségekben azt látjuk, hogy halogatják, nem tartják annyira fontosnak például a szűrővizsgálatokon történő részvételt, és már akkor mennek orvoshoz, amikor már nagy baj van. Ez volt a Telepjáró, köszönjük a figyelmeteket, tartsatok velünk legközelebb is. Jó egészséget, sziasztok! It's about babad people, chukadoo, stugadoo, stugadoo, papa, pipa.